Hölgyeim és uraim, ma ünnepli négy éves szülinapját, vagyis ma 4 esztendős, nem tudom hol vagy Blanka. Ott vagy. Biztos? Tuti fix? Te vagy az, Blanka. Isten éltessen nagyon sokáig, szóljon neked a pálinka dal. Ezt kérték. Ez a kedvenc dala. Nyugtass meg, Blanka, hogy apa nem itatott még veled pálinkát. Nem? Sör az belefér. Vagy egy korty bor. A dalt, hanem ezt, hogy álmaink kéklegény, gyümölcs fáink tetején, álintos szerelmem, légy az enyém. Nyújtsák a karod felé, nélküled meghalok itt, álintos szerelmem, légy az enyém. Felkészült mindenki? Nem látjuk a kezeket? Csak ez adhat ihletet. Álmaink kéklegény, gyümölcs fáink tetején. Nyújtsák a karod felé, nélküled meghalok én. Figyelem, Csatti! Álmaink kéklegény, gyümölcs fáink tetején. Nyújtsák a karod felé, nélküled meghalok én. Csatti! Álmaink! Nyújtsák a karod felé, nélküled meghalok én. Na gyere! Álmaink kéklegény, gyümölcs fáink tetején. Állunk a szerelmem, légy az enyém. Nyújtsák a karod felé, nélküled meghalok én. Állunk a szerelmem, légy az enyém. De nekem így is megértem. Egy életen át várni rád.
csak Pálinkát. Álmaink nélkül legény, gyümölcs fáink tetején, Pálinka szerelmem, légy az enyém. Újság akarok felé, nélküled meghalok még, Pálinka szerelmem, légy az enyém. Álmaink nélkül legény, gyümölcs fáink tetején, Pálinka szerelmem, légy az enyém. Újság akarok felé, nélküled meghalok még, Pálinka szerelmem, légy az enyém. Hölgyeim és uraim, nagyon szépen köszönjük a figyelmet! Reméljük, hogy senki nem bánta meg, hogy ma este ellátogatott ide. Aki megbánta, azt arra szeretnénk kérni, hogy jöjjön rá még egy koncertünkre. Hát hölgyeim és uraim, a koncertünk végén beszeretném még egyszer mutatni. Több kori ember, halki kori ember. Gitározott Szabó Gyümike. Vaya bien. Basszusgitár Kara Lisa. Doboknál Kilian Imike. Billentyű Lesták Kazinc Marcika. És jó magam mezőn is. Nagyon szépen köszönjük, figyelem így a koncert végén még egy közös tapséneklés. Mindenki fölemele a kezét, még a Kékulás föl is. Nagyon jó. A figyelem!